Milyen volt a hangulat egy propagandafilm forgatásán a Rákosi korszakban? Mai adásunkban ezt is megtudhatják. Vendégeink Gyurkovics Zsuzsa színművésznő és ifjabb Zente Ferenc. Kétszer kettő, így lesz öt. Szíved dobban, mind jobban. Szerelem hozza ezt a nagy változást. Ez áthúz egy vonással, meg annyi számítás. Akik a vizsgán megbuknak, ugye, hogy semmit nem tudnak. De aki mindig tervet készít, az is egy érző ember csak. Mikor a szívről van szó már, az, aki számol, rosszul jár. Ezen a téren sajnos kezdő, aki a számtanban van áll. Mert kétszer kettő, néha öt. Nem csalás, nem ámítás. De valóban sokszor hibás a számítás. Hely, sokszor hibás a számítás. Kétszer kettő, néha öt. Minden tétet félre lökkent, sokat ígérő szerelmes pillantás. Jó estét kívánok, itt a Széles Vászló Történelem, mai filmünk, a címadó dalból nyilván kitalálták, Révész György 1954-es alkotása, a kétszer kettő néha öt. Vendégeim pedig a stúdióban Gyurkovics Zsuzsa színművésznő és ifjabb Zente Ferenc. Tisztelettel köszöntöm Önöket, különösképpen, ha megengeded, Gyurkovics művésznőt, és nagyon-nagyon örülünk és hálásak vagyunk, hogy eljött. Hadd forduljak rögtön Önhöz. Úgy tudom, az egy elég színes történet, hogy hogy lett Ön egyáltalán színésznő? Hát édesi órákat tudnék akkor mesélni. Csak bátran. Nem. Lehet, hogy sokszor jobb műsor lennék, de most ezt nem kockáztatom. A lényeg egy. Nem lehetett lebeszélni, hogy ne legyek színésznő. Ahol öt ember megállt egy üzletbe, odaálltam, és mondtam egy verset. Nem kérték, én mondtam. Nekem volt boldogság, nem nekik, azt nem tudom, hogy mi volt. Na ez a lényeg, hogy anyám így már nem nagyon sokszor küldött üzletbe, mivel nem jöttem az időbe a versek miatt. Azon kívül Gobbi Hilda írt egy lapot, úgy értem, egy újságcikket, hogy Horváth Árpád kollégium alakult Budapesten, és azok, akik vidéken laknak és nem tudják megfizetni a budapesti kis albérletet, úgyhogy ott volt egy kis pénz. Aki nem tudta, az bevette a Horváth Árpád színész kollégium. Hát ott a Bacsó Pétertől kezdve, a Kovács Andrástól Fehér Imre, Sota Irén, Szemes Mari. Egy jó társaságnak hát tűnik. Hát nem jó társaság, hanem az igaziak. Az igaziak a földből kinőve csodálatosan. Úgyhogy mi mindannyian jelentkeztünk, tehát én is, de Tótkomlóson születtem, és Szegedről lehetett csak elindulni, mivel ott Lehotai Árpád volt a Szegedi Nemzeti Színház igazgatója, és engem biztatott, hogy tanuljon Zsuzsika, nem egyszerű az élet, magának nagyon sokat kell tanulni. Én vállalom, hogy előkészítem a főiskolai felvételire. És akkor jelentkeztünk Szegeden hárman, megengedik, hogy magammal kezdjem, és aztán a csodálatos Sinkovics Imre, Márkus László, Körmendi János, még a Kazimír Károly is, aki aztán Atyaisten lett még minden szempontból. Szóval ez nagyon érdekes volt, és hogy én Szegedre jussak, hát apám nem igen értett egyet velem. Mi meglepő. Kit látott apám? Cirkusz. Cirkusz volt csak, nem volt színház Tótkomlóson. És már ezen a környéken, holott nem volt ez egy falu, hanem ez egy 7000 ember, tehát olyan sokan voltak ott, tehát nem volt kicsi ember, de én elhatároztam, hogy ennek ellenére, hogy minden ellenem szól, nővéremet, aki tanárnő volt szintén, azt mondja,
segítek neked, mit csináljak? Azt mondtam, Erzsikém, hajnalba hozd ki apám bicikliét, én fölülök rá, és a Tisza töltésen, mert az 18 kilométerrel közelebb van Szegedhez, akkor elindulok. Hát oroszokkal volt tele, drágáim, én kis sötét kis pici kis nyári ruhámba, cipőcskémbe, de csak olyanban, hogy éppen hogy. Na egy a lényeg, hogy 18 órát bicikliztem, néha megálltam, oroszok köszöntek, mivel szlovák nyelvű Tóth Komlós, igen, mindenki tudott oroszul, vagy legalábbis köszönni tuti. És akkor olyan szerencsétlen voltam, nem voltam nő, nem haraptak rám az oroszok, engedtek a fenébe a töltésen. Én meghajtottam, onnan tudtam, hogy merek emlőni, mert apámmal annak idején ugye ott a Tisza, és a mellék Tiszán halakat fogtunk apámmal. Így tudtam, merre kell menni. Csodálatos volt, és így jutottam Szegedre, ahol Leutai Árpád tanított, Rajz János apámat játszotta a színpadon, mert az első héten már befogtak, hogy tehetséges, és engedjük a színpadra, és pont egy béna hegedű művésznőt kellett játszanom, akinek megcsúszik a lába, és a vonó is. És így nem nyertem meg a hegedű verset. Na, csak azért mondtam el, hogy szóval már eleve benn voltam egy tragédiába és egy örömbe is, hogy színpadon vagyok, Rajz János, Petúr Ilka, óriási színészek. Na most csak annyit még befejezésül, hogy Lehotai előkészített mindannyiunkat, fölmentünk Pestre persze vonattal, ahhoz, hogy pénzem legyen a vadászféle vendéglőbe, és azért mondom a nevét, hogy a vadász vendéglőbe mosogattam szívem minden este két hónapig, és sok szép pénzt kerestem, így ki tudtam fizetni a vonatot, meg a stb. Úgyhogy így jutottam Budapestre, Horváth Árpád kollégiumba ingyen, Hilda valóban ingyen hívott mindenkit, és ott voltunk 42-en. És mind a 42 közül fölvettek a színművészeti főiskolára 32-t. Olyan tehetséges banda jött össze. Úgyhogy csak ennyit, többet nem mondok. Majd mindjárt... Így jutottam a színművészetére. Mindjárt visszatérünk magára a filmre, csak hagyd kérdezzem meg Feritől. Én ma hajnalban néztem meg ezt a filmet, most, hogy így beszélgetünk. Én 6-tól 7:30-ig moziztam otthon. És hát döbbenetes élmény volt. Gondolom, te is most újra nézted, nem? Tegnap délután. Mondott édesapád bármit valaha erről a filmről? Az? Hát őszintén szólva nem. Nem. Valahogy... Tudtam. Valahogy ez a film úgy kezdődött, hogy ő a háború után először Pécsre került, utána Győrbe, majd Debrecenbe. És 52-ben, amikor az olimpia volt, akkor került fel Budapestre. Ugye volt a feltámadott a tenger, a Rákóczi hadnagy, és utána jött a 2x2 néha 5. Tehát ő bekerült a Madách Színházba, ott még nem volt túlterhelve, és ez volt az a filmes korszaka, amikor egymás után jöttek a filmjei. Lásd 2x2 néha 5. Hát így. Mielőtt egy kicsit beszélünk magáról a filmről, illetve a forgatásról, javaslom, hogy nézzünk meg még egy rövid részletet. Kerekes András 4105-ös géppel leszáll. Gyerünk, Karcsi! Gyorsan! Gyorsan, mindig csak gyorsan. Na! Csies, Pandi, mert elkésen. Csies! Haj, meresztő! Gyorsan, Karcsi, műegyetem! Mindig ez a rohanás.
No, akkor muszáj megkérdeznem, hogy ugye az egész filmben mindig mindenki repül. Hogy zajlott a forgatás? Egyáltalán ön tényleg volt olyan pillanat, amikor repült a levegőbe? Gondolom nem ön vezette a gépet, de legalább kipróbálták? Hát arról szó se volt, hogy bennem ülsz a gépbe és nem repülsz, akkor nem lehetél volna a film tagja. Hát persze, hogy beültem, hát hadd nem mondjam meg, hogy megőrültem a félelemtől, amikor először repültél. Hát eddig csak lovaskocsin jártam, vagy vonaton szívem. Micsoda egy világ volt ez. És rögtön beöltözni, gyönyörű, csodálatos öltöny, és Ferike melletted, és mind a ketten ültünk. Kállai Feri vezette, illetve én vezettem, mert őt tanítottam vezetni, és hát ketten repültünk, ezt mutatták is. Valóban repültünk. Fantasztikus. Egyébként ugye Kállai Ferenccel szövődik itt a filmbe, aztán a végén a szerelem. Mondod, hogy tegnap délután nézted, nem volt néha olyan érzésed, hogy ha paródiaként próbálod nézni, akkor egész jó? Nem, ez eszembe se jutott, hogy ezt paródiának nézzem. Mit is írunk? 54-55. És ugye 55 után jön 56, tehát ez egy ilyen nagyon átmeneti állapot. A Rákosiék már rájöttek arra, hogy ezt a szorítást, ezt a feszítést nem lehet. Viszont akik ezt átélték, ugye ez már több film szól erről, ott már olyan belső feszültségek voltak, ami 56-ban ugye elő is tört. Mit csinált erre a művészeti háttér? Hát csináljunk egy filmet. Repülünk, szerelem, műegyetemre megyünk vizsgázni, szép arcú nők, szép arcú férfiak, elképesztő jó hangulat, énekelünk és szárnyalunk. Na most ez azért volt szerencsés, hogy Zsuzsika is részt vehetett benne, édesapám is részt vehetett benne, ugyanis ez mindenkinek egy ilyen felszabadulás lehetett. És nem volt más régebben, csak az újság, meg a mozi, meg a rádió többé, de rádión keresztül képet nehéz volt annak idején továbbítani, tehát maradt a mozi. Hát nem csoda, hogy ezt szerették. Pont ezt akartam megkérdezni a művésznőtől, hogy ugye most itt fejtegettük, hogy azért mégiscsak a legsötétebb korban vagyunk, már ami a politikai részét illeti, de amennyire ilyen vidám ez a film, a forgatás is ilyen vidám volt, és jó kedvű. Hát hogy ne? Hát ebben menekültünk a vidámságba, az örömbe. Hát ki beszélt, hogy Rákosi mit csinál? Hát kit érdekelt? Nem is tudtuk, hogy úristen, nem is volt szabad úgy beszélni róla, mert az embernek elment a kedve. Nem azért, hogy politikai baj, nem. Minket nem érdekelt, persze, de a kedvünk elment. Hát azt nem engedhettük. Imádtuk a filmet, mert jó kedvünk volt. Repültünk, énekelt. Hát ez egy csodálatos két hónap volt ott a hármas hatálegyen. Nagyon-nagyon, igen. Mit keresik mi felénk, Lajoska? Jó reggel. Jó reggel. Mi az, Lajoska, csak nem? Igen. Repülök. Könyvből? Hát igen. Csak így elméletbe. Aha. Pannától kapott kedvet a repüléshez? Nem. Illetve nem egészen. Tudja, a nőknek csak az a férfi imponál, aki ilyen szélesvállú, ilyen izmai vannak, és egyszer csak úgy elhatározza, és fölrepül 5000 méter magasba. Gondoltam, belőlem is lehet egyszer hős. Hát miért akar maga hős lenni, Lajoska? Atya, ez az. Miért mondja nekem azt, hogy Lajoska? Miért nem mondja, hogy Lajos? Mert maga olyan Lajoska. Egy kicsit olyan kisfiú. Kérem, én statisztikus vagyok, felnőtt ember. Hát attól még lehet valaki kisfiú. És nem minden nőnek tetszik az ilyen, meg az ilyen. Van, akinek tetszik az ilyen is.
Az a furcsa nekem, hogy ez a címadó dal, ez a kétszer kettő néha őt, ezt a filmtől teljesen függetlenül, én ilyen pici kölyök korom óta a fülembe van, ugyanis bármilyen házi buli volt nálunk otthon, anyámék előbuló, utóbb elkezdtek ilyen retro fél órát tartani, ezt tudja, hogy ezt valaki elkezdte énekelni, ezt a kétszer kettő néha őt, nem csalás, nem ámítás, a szerelem hozza ezt a nagy változást. Gyurkovics művésznőt emleget. Mondja, hogy Zsuzsika, megengedem. 93 éves vagyok, szívem. Fiatal, üde, mit? Zsuzsikának hívjon, köszönöm. Drága Zsuzsika, önt emlegették ám itt művészberkekbe sokáig úgy, hogy a magyar Edith Piaf. Tud erről? Lehajtom a fejem, és megáll bennem a levegő. Életemnek egyetlen nagy produkciója volt, és hogy ezt meg tudtam tenni, ezt Edith Piafnak köszönhetem, akit személyesen láttam, ugye, Franciaországban, és semmit nem tudok mondani, hogy egy színésznő bejön, egy kicsi kis fekete ruhába, egy kis semmi rajta, egy kis kereszt, megáll, köszön, elkezd énekelni. Nordrien, érted? És je me fous du passé. Ez az. És akkor a következő, te látod, vacsora vendégek voltunk mindannyian, lent délen, tudod, Dél-Franciaországban, most hirtelen nem jut eszembe a város neve, de az következő maradt meg bennem. Megfordult mindenki, soha többet a vacsora senkit nem érdekelt. Lenyűgözve hallgatták ezt a csodát. Igen, ő ilyen volt. Ő ilyen volt. Na most én megpróbáltam ezt megközelíteni, és minden dalát el tudtam énekelni olyan színvonalon, nem ahogy ő, hanem hasonló szenvedéllyel. Borzalmas volt. Csoda volt. Köszönöm, ennyit tudok. Én köszönöm, és nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, itt volt ön is. Most tartunk egy rövid szünetet, és aztán Dudás Viktor filmszakértővel folytatjuk a beszélgetést. Franciaország. Ez a repülőgép New Yorktól Párizsig leszállás nélkül 22 óra alatt repülte át az Atlanti-óceán. Saját tervezésű gépén Max Conrad, aki civilben zeneszerző, 11 órával megjavította Lindbergh óceán repülési csúcsát. Közel 50 éve, hogy Blériot az első repülőgéppel átrepült a La Manche csatornán. Jean Salis, a feltaláló egyik tanítványa, az eredeti hasonmásával megismételte a veszélyes utazást. Tokióban, Japán fővárosában 250 ezeren tüntetnek az amerikai atombomba kísérlet ellen. Mivel a japán rendőrség megtiltotta a menetoszlopokban való felvonulást, ezért a tüntetés különleges futólépésben történt. Egyiptomban felnyitották Keops fáraó 5000 éves sírját. A hatalmas kőtömbök alatt megtalálták a 35 méter hosszú napbárkát, melyet azért helyeztek a piramisba, hogy halála után a fáraó az örökké valóságba hajózhasson. A filmgyár udvarán megépítették az ostromlott egyetemteret a Budapesti Tavasz című új magyar film felvételeihez. 14-43! Megjelent a szabadság! Itt a szabadság! Az idegen önkormányt elhívása a magyar néphez! Itt a szabadság! Megjelent! A film fővárosunk felszabadulásának napjaiban játszódik, és április 4-én a közönség elé kerül. Új trolibuszjárattal a jobb közlekedésért jelszóval indult útjára december 31-én a 75-ös trolibusz, amely a Váci úttól a Népligetig szállítja utasait. A 9,5 kilométer hosszú új járat Budapest leghosszabb trolibusz vonala. Budapest kirakatai néha meglepetést is tartogatnak.
A Bem utca és Mártirok útja találkozásánál önkiszolgáló bolt nyílt. A vevő kosarat kap. Az áruval teli üzletben kiválasztja, amire szüksége van. Ha az első önkiszolgálóbolt megnyeri a vevők tetszését, újabbakat is létesítenek. Folytatjuk a műsort. Vendégem tehát a stúdióban Dudás Viktor filmszakértő. Szervusz! Szervusz, köszönöm együtt, a kedves együtt, nézőket! Együtt élveztük végig a korabeli filmhíradókat, hogy egy kicsit így belezökkenjünk a kor hangulatába, de hát akkor jöjjön az igazi csemege, maga a film. Igen. De Viktor, néztem ezt a filmet, és egy idő után próbáltam úgy nézni, mintha egy ilyen bacsóféle paródia lenne. Mert egyébként annak is beillene. Figyelj, ez valami elképesztő. Hát igen. Hát én most próbálom a mostani közönséghez közelhozni ezt a filmet. Hát én úgy fogalmaznék róla, hogy ez volt az akkori kor magyar topgánja. És a Zente Feri bácsi volt a mi maverikünk. És hogy gyakorlatilag meg lehet feleltetni a filmet szinte majdnem minden elemében. Ugye ez egy operett film, és ugye hát a Fényes Szabolcs Szenes Iván duónak gyakorlatilag az egyik legsikeresebb filmes produktuma, és hát ugye hogy látjuk majd a filmből, hogy ezt a 2x2 néha 5 nem csalás, nem ámítás, ezt hány különböző élethelyzetbe lehet beleilleszteni. Hát ugye propagandisztikus évek voltak ugye 1954-55, amikor a filmet bemutatják, és hát ugye egy kis csalás, egy kis ámítás, és akkor mégiscsak kijönnek azok a számok, amiket úgy szeretnénk, tehát azért ez úgy finoman el volt ültetve a filmben, és hát ugye az a fajta pozitív életigenlés, és az a magyar zsiványság, ami ebben a filmben felszínre kerül, vagy bemutatásra kerül, az ugye egy ilyen nagyon-nagyon toposz volt a magyar társadalomban, szerintem még a mai napig is az, hogy legyünk vátrak, legyünk vagány, egy kis csibészség az mindig belefér, az sosem árt, az mindig csak előre viszi a történetet. Jó, hogy ezt mondod, mert kérdeztem Gyurkovics Zsuzsát, hogy milyen hangulatú volt a forgatás. Mégiscsak a legsötétebb Rákosi rendszerben vagyunk. És hát ő azt mondta, hogy teljesen magától értetődően, hogy érdekelt minket Rákosi. Hát jó, szóval azt se tudtuk ki az. Hát fiatalok voltunk, persze, hogy jó, énekeltünk, repültünk. Tudod, mi volt azok után, hogy próbáltam paródiának nézni, viszont az jutott eszembe, és ez már egy kicsit ilyen komolyabb, vagy mélyebb rétege az ügynek. Ugye nyilvánvalóan ez egy ilyen igazi, echte, fekete, öves, komcsi propaganda film. De ugyanakkor, és ezért is örültem, hogy magadtól a Top Gun-t hoztad ide, mert nekem is az volt a második benyomásom, hogy mint hogyha egy ilyen kicsit sárgább, kicsit savanyúbb kiadásba egy ilyen amerikai musical, tehát valami ilyesmit akartak csinálni. Figyelj, nézd meg, aki eleve színes, ugye hát ez ritkaság számba megy. És akkor színesbe, ilyen nagyon közé premier plánokba, ilyen teljesen szokatlan beállítások. Hát gondolom, hogy nem tudom, de gondolom, hogy operatőrileg is ez egy ilyen trüváj volt, hiszen a film fele a levegőbe forog. Hát folyamatosan látjuk repülő szemszögből az égben repülő hun vadászgépeket, hun meg a vitorlázógépeket. Szóval nem egy kicsit ilyen még egyszer mondom, kicsit sárga, kicsit savanyú magyar musical elsők között. Abszolút, és ugye például a filmben, ugye, amikor a Ferrari Violetta és a Zente Ferenc ugye azt a bizonyos balul sikerült fákollandolós repülőjelenetet játsszák, ugye akkor utána van egy nagyon bensőséges, amikor ugye úgymond szárba szökken a szerelmük. Ugye ott például nagyon, az annyira emblematikus a közeli, amit te is említettél, premier plán, hogy ugye már majdnem csók közeli az állapot ott az elalélt Ferrari Vialitánál. Hát ott gyakorlatilag úgy nézték a Zente Feri bácsit is, és a Ferrari Vialitát is a nézők, hogy úristen, én most akarok ebbe a helyzetbe kerülni, úristen, most szeressen belém, vagy az egyik, vagy a másik fél. És ugye ehhez a hangulathoz, amit említettél, ehhez ugye meg kell, hogy említsük ugye a kiváló Révész György rendezőt, akinek ugye ez volt az első nagyjátékfilmje, és aztán ugye ő olyan emblematikus filmeket rendezett, mint például a Pendragon legenda, de hogy mennyire Hollywood ízű filmeket szeret
lehetett volna őt csinálni. Ugye jól jellemzi, hogy a sajnálatos módon ritkán beszélünk róla, hogy az Oroszlán ugrani készült című filmet is ő rendezte, ugye, ami a magyar James Bond film volt tulajdonképpen. Tehát ugye ő ezt a hollywoodi vonalat képviselte, úgy, hogy azért nyilván az adott kor hazai viszonyai között, de benne megvolt ez a fajta Hollywoodot lemásoljuk típusú hozzáállás a filmekben, és ugye itt az, hogy tényleg ezek a légi jelenetek, hogy ezek ennyire parádisan voltak megcsinálva, ez gyakorlatilag ez is az volt, hogy na ezzel a filmmel jól megmondtuk az imperialistáknak, mert ezt mi is meg tudjuk csinálni, a mi vadászrepülőink is vannak ugyan ügyesek, sőt, mi még a Szelek szárnyán is rekordot tudunk dönteni. És hát tényleg egy olyan pozitív életérzést próbált ez a film sugallni a fiataloknak, a fiatalok által, ugye, hogy te is említetted, hogy a művésznő azt mondta, hogy hát ők vidámak voltak és csak élvezték az életet, mert egyébként így most még mostani fejjel is megnézve azt, hogy az akkori kor fiataljainak tényleg milyen lehetőségeik voltak ahhoz, hogy a szabadidejüket együtt kreatívan eltöltsék, tehát az, hogy kimennek egy repülőtérre és beülnek egy vitorlázó repülőbe, ezt most ma hány fiatal teheti meg? Szinte senki. Pont az a másik, ha egy kicsit mélyedjünk el itt a propaganda részébe, hogy ugye ez a, hogy hívták, MHS, ez a Magyar Honvédelmi Szövetség. Meg úgy gondolom, hogy az is benne lehet itt a propaganda részbe, hogy akkor MHS, gyertek fiatalok, sportoljunk együtt, tanuljatok meg repülni, hát az mekkora buli, meg milyen jókat lehet vele csajozni. A sport az nagyon jó dolog, nem? Tehát valami fajta, és ez még az, én 63-ban születtem, Jézus Mária, 9 évvel azután, hogy ezt bemutatták. De ez az MHS ügy, ez még a mi, minket például folyamatosan a jogosítvány nagyon korai megszerzésével próbáltak meg csábítgatni, mert akkor az volt a mézes madzak, hogy 17 évesen lehet jogsít, hogyha az MHS kereteiben csinálod meg. Szóval nem, hogy van egy ilyen vonulat ennek az egésznek, és egy kicsit azt is gondolom, hogy talán próbálták orientálni akkor a repülésen keresztül a néphadsereg felé is az ifjúságot. Nyilvánvalóan ugye ez a tetre és harcra kész mozgalom volt még ugye az MHS mellett, de hogy én egy picivel, de tényleg csak egy nyúrfartnyival később láttam meg a napvilágot, de például az MHS feeling engem is elkapott. Én még az MHS-ben tanultam meg villanyírógépen gépírni, az ASDF közjékállé, de hogy ez ment. És ugye ennek a mai napig egyébként használt veszem, és akkor persze nem láttuk meg, nem tudtuk. Mondták azt, hogy hát van telex, hát nyári vakációval mennyi idő? 2 hét, jó, elmenjünk el, és 8 órán keresztül megtanultunk vakon gépelni, baromi jó volt, és utána nyilván a sportlövészet, meg egy csomó egyéb olyan dolog volt még a későbbiek folyamán, amit még én is tudtam élvezni gimnazista koromban, tehát volt ennek a dolognak jó része is, hogy az embernek olyan tudást tudott adni egy, mondjuk így, hogy baráti közösségben, ami azért hosszú időre hasznos lehetett. Nyilván benne volt ebben a propaganda is persze, vastagon, de nagyon sok olyan barátom is van, aki például annak idején még teherautóvizsgát is le tudott tenni az MHS-nél, meg buszvizsgát is, mondván az, hogy hát miért ne, hát ha van lehetőség, akkor ezt szerezzük meg, és mekkora buli az, hogy ha hétvégén el akarok kötni egy buszt, akkor van rá jogosítványom. Tehát, hogy nyilvánvalóan ezt a fajta társadalom teremtő, meg közösség teremtő feelinget, ezt azért szerintem a mai korszakból is hiányoljuk. Tehát nekem ugye az egyik kedvenc jelenetem az, amikor az első repülés után még a film elején fölülnek a fiatalok az Amerikából itt maradt jeepre, és végig száguldanak a hármas határ hegytől a műegyetemig. Valahova belváros. Igen, és hogy ezt így gyakorlatilag látni a forgalmat, hogy mennyire vidáman ülünk a jeepbe, stb. Hát, hogy ez nekem irigylésre méltó egyébként, mert sajnálatos módon, pláne ugye most ugye a Covid után, amikor már még inkább befele fordul mindenki, az ilyen jellegű társas viszonyokra nagyon-nagyon kivagyunk éhez, és a mai fiataloknak sajnálatos módon ez a fajta közösségteremtő, most tök mindegy, hogy egyébként ezt mivel tudjuk elérni, hogy most sportolnak vagy nem sportolnak, de ez a fajta közösségteremtő lehetőség, ez már nagyon-nagyon ritkán adatik meg. Nyilván szubjektív, de Ferrari Violetta nekem nagyon Rutkai Évás. Nekem is. Hogy első blikre, amikor elkezdtem nézni, én azt hittem, hogy a Rutkai a főszereplő, mert Ferrari Violetta nekem úgy ki is esett. Mi lett ő vele?
Hát ugye ő egy sajnálatos módon be nem váltott ígéret volt Magyarországon. Nekem egyébként egy kicsit Gina Lollobrigida is, ugye az a zsáne. És ugye ezután, a film után 56-ban kivándorolt Németországba. Noha egyébként ő Magyarországon egy nagyon ünnepelt sztár volt, ugye nagyon-nagyon fiatalon Básti Lajos felesége lett. Körülbelül 5 évig éltek együtt, ha jól emlékszem. És gyakorlatilag ők egy ilyen egészen elképesztő álompár voltak az 50-es évek elején, és gyakorlatilag ugye miután ő 56-ban elment, akkor gyakorlatilag nagyon-nagyon rászállt a magyar sajtó, gyakorlatilag mindenért cikizték, egy csomó valótlanságot is írtak róla, mert ugye egyébként ő Németországban telepedett le, és aztán néhány évvel később a kivándorlása után német filmekben is nagyon sikeres tudott lenni. Aztán visszatért Magyarországra, és ha jól tudom, ő Magyarországon is hunyt el, de ő a magyar film szakmában egy ilyen beváltatlan ígéret maradt sajnos. Noha a kezdetekben, mint ebben a filmben is láttuk, ugye ő nagyon ünnepelt sztár volt. És hát gyakorlatilag a karakterre is azt gondolom, hogy azáltal, hogy ő elment, könnyebb dolga lett Rutka Évának is, mert gyakorlatilag ezeket a típusú filmeket és ezeket a zsánereket ő abszolút föl tudta vállalni. És hát ugye a Butaságom története című film is egy picit, szintén Básti Lajossal és Rutka Évával a főszerepben, egy picit az ő kapcsolatuknak egyfajta adaptációja, igen. Viktor, köszönöm szépen, hogy itt voltál. És akkor következzék a mindenki által ismert sláger, ami egyben a film címe is, 2x2 × 5, Révész György, 54-ben forgatott, 55-ben bemutatott alkotása. Jó szórakozást kívánunk!